Pár szót hagy mondjak Isten titkáról. Istennek van egy titka. Ezt is elmondom. A titka a hőenergia. A hőenergia ez egy olyan univerzális energia, ami bármivé átalakítható, és nagyon könnyen átalakítható. Az ember, mivel nem tartotta be Isten parancsolatait, maradéktalanul, gondolok az új szövetségre, vagyis az Ószövetség és új szövetségnek a különbségére, de most ne is menjünk annyira bele. Tehát, mivel nem lett komolyan véve a dolog, így ez a titok nem is lett felfedve. Na most így ezt most elmondtam, akkor hát ugye ez gyakorlatilag mondom azt, hogy csapjunk be a lecsóba, de már belecsaptunk. Tehát a hőenergia az, ami mindenné szinte maradék nélkül átalakítható. De most az érdekes, hogy az ember a tudományos munkája során pont ennek az ellenkezőjét állapította meg, és ennek az ellenkezőjét kezdte el hirdetni. Ennek megfelelően a Földön az energia átalakítás akadozva van, vagy volt, és jelenleg is gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy akadozik. Mindenféle energiaforrást kipróbáltak. Gondolok itt például a radioaktív, tehát az atomenergiára, szélenergiára, vízenergiára. Tehát sok mindent kipróbált, de volt ez a hő dolog, amire azt mondta, hogy hát egy nem így jól hasznosítható hő. Tehát nem így jól hasznosítható energia. Így hát Istennek a tervét nem nagyon tudták megvalósítani, hiszen ahhoz az kellett volna, hogy a lényeg meglegyen, és ugye a lényeg szabályzások által kerül ki. No, de a lényeg az, hogy mint mondtam, a hőenergia Istennek a titka. Mindenné akárhogyan is átalakítható energia. És most nézzük egy példát, ami ezt bizonyítja. Nézzünk meg, ez egy nyomástartó erényről lesz szó itt most per pillanat. Nos, hát akkor nézzük. Itt látunk itt a képen, a nyomástartó edény, amiben például rakunk széndioxidot, gőz állapotú széndioxidot. A 25 fokon 65 bár. Azt ugye érdemes tudni, hogy most gyakorlatilag elmondok, tehát nem, tehát gyakorlatilag most mondom el, hogy a széndioxid nem úgy működik, mint a víz. A víz az 100 fokon forr, és 100 fok hőmérséklet különbségen gyakorlatilag eléri az 1 bár nyomás különbséget.
A széndioxid az máshogy működik. A széndioxid az mondjuk folyékony széndioxid, el akarjuk párologtatni a folyékony széndioxid, ugye itt van egy fázis átalakulás, a folyékony széndioxid egy fok, hőmérséklet fok növekedéssel el fog érni 1 bár nyomáskülönbséget. És ez gyakorlatilag a titok. Például tegyük fel, itt van, ugye ezt most előleg el kell mondani a példához. Tehát itt van egy nyomástartó edényünk, és abban van széndioxid, gőz állapotú széndioxid. Itt látható az, hogy itt ketté van választva ez a tartály, és van egy rés két szétválasztott terület között. Nézzük, azt mondja, hogy az egyik, itt nem is tudom, hogy felírja-e, de a lényeg az, hogy a két terület között ez egy gyakorlatilag gáztér, és itt gyakorlatilag ez egy szűkítésnek lehet felfogni. Tehát a két gáztér között van 1 fok hőmérséklet különbség. Az azt jelenti, hogy a két térrész között 1 bár nyomás különbség van.